Bőle többet ér ennél, ha elfogadható összeget kínálnak érte, akkor távozhat, mondta Florian Prunea, a Románia vonalbeli labdarúgó bajnokságban szereplő CSMI Poli Iasi sportigazgatója, miután román sajtóhírek szerint az NB1-es DVSC konkrét ajánlatot tett a csapat egyik legjobbjáért, Bőle Lukácsért. Kétségkívül a magyar középpályás remekül zárt, igazi értéke a csapatnak. 18 mérkőzésen szerzett 6 góljával a házi góllövő lista élén áll, így várható volt, hogy több megkeresése is lesz a télen. Benne volt a levegőben a váltás, voltak lehetőségeim, több megkeresés is. Nem mindegy jutott el ugye konkrét ajánlathoz. Azt beszéltük a menedzseremmel, hogy ha jön valami olyan ajánlat, ami tényleg extrémen kiemelkedő lehetőség a karrierem szempontjából, akkor váltunk, ha nem, akkor viszont nyárig még itt maradok, és megpróbálok még jobban játszani, mint az előző szezonban. A DVSC-n kívül több magyar érdeklődő is volt a 26 éves játékos iránt, de Bőle egyelőre nem szeretné az egyszerűbb utat választani, azaz visszatérni az NB1-be. Magyar vagyok, az lenne legegyszerűbb, ha visszamennék a magyar bajnokságba. Külföldön játszani, én úgy gondolom, hogy az már egy kicsit nehezebb dolog. Nekem is az a célom, hogy minél magasabb szintre eljussak, úgyhogy még ezt próbálom itt forszírozni, vagy megpróbálni minél magasabb szintet elérni. Azt is néznem kell nekem, hogy a feleségem, meg az ő családja is mit szeretne, mit támogatna, de ők igazából 100%-osan mellettem állnak, az én családom is, meg az ő családja is. Szeretnék Európában maradni, vagy hát így a nyugatra nyitni, még esetleg amerikai játék szóba jöhet, voltak onnan is érdeklődések. Ázsiai országokba, megmondom őszintén, annyira nem szeretnék menni. A CSM Politechnica Iasi a Románia északkeleti részén a moldovai határhoz közeli 290 ezres város Jászvásár csapata. A klubot 2010-ben alapították a Tricolor Brăila és a Navobi Iasi összeolvadásából, a 2014-2015-ös szezontól pedig állandó résztvevője az első osztálynak. Hazai mérkőzéseit a 11,5 ezres Stadionul Emil Alexandrescu-ban játsza. A csapat az előző idényben a 7. helyen végzett, így története során először kiléphetett az Európai Kupa porondra. Az Iasi jelenleg a 9. helyen áll, 6 pontra a rájátszás jelentő 6. helytől. Remélem, hogy sokáig ott leszünk a play-offnak a közelébe. Hát szeretnénk bejutni, de nagyon nehéz lesz. Mint mondtam, a Csefere van pont olyan helyzetben előttünk, hogy ha ő hozza a meccseit, akkor mi akár megnyerhetjük minden 4 meccsünket, akkor is ők fognak bejutni. Ha sikerülne bejutni az első 6-ba, akkor az egy hatalmas eredmény lenne, én úgy gondolom, ha ugye nem sikerül bejutnunk a rájátszásba, akkor ugye a 7-től 14. helyig fogunk küzdeni, hát mindenképpen akkor a 7. hely lenne a cél. Bőle Lukács 3 éve erősíti a jászvásári csapatot. Mint mondja, a kezdetben tartott a romániai közektől, és bár 2015. decemberében a saját bőrén megtapasztalta a Dinamo Bucuresti szurkolóinak magyar ellenes rigmusait, nem bánta meg, hogy Romániába szerződött. Mikor jött ez a lehetőség, akkor féltem ettől az elején kijönni ide. Tudjuk azt, hogy milyen a viszony a magyarok és a románok között, de úgy voltam vele, hogy nem háborúba jövök, hát labdarúgó vagyok, azért jövök ki, hogy játszak, ez egy sport, úgyhogy mi bajom lehet. Abszolút semmi atrocitás nem történt velem azon az egy meccsen kívül, ahol ugye a szurkolók olyanokat kiabáltak be, ami ugye nem volt helyén való. Én a keleti részén vagyok Romániának, itt ugye nem nagyon jönnek magyarok, itt nincs ez a nagy magyar ellenesség, ez inkább tényleg ott az erdélyi területekre jellemző, de mondom, én itt a városban nem tapasztaltam semmi ilyesmit. A középpályás csapata egyik erősségévé vált az elmúlt évek során, edzőitől rendszeresen megkapja a bizalmat, amellyel él is. Itt kint lettem igazából labdarúgó. Otthon játszottam ugye NB1-be, de nem voltam stabil játékos. Itt az edzőim folyamatosan bíztak bennem, ugye már több edző
és megfordult az itt létem alatt a csapatban. Egy kivételével mindegyik nagyon bízott bennem, és igazából nem csak az edzők, hanem az egész stáb. Itt kint engem nagyon megbecsülnek, folyamatos játék lehetőséget kapok, és megpróbálok élni vele. A CSM Poli IESI pénteki, Astra elleni mérkőzése a rossz időjárási körülmények miatt elmaradt, Bőle Lukácsék február 20-án az ACS Poli Timisoara vendégeként játsszák első tavaszi tétmérkőzésüket.